Sziasztok! A mai napon egy végtelenül egyszerűen elkészíthető, de nagyon-nagyon finom csirkés ételt hoztam nektek. Gyakorlatilag szerintem 20 perc alatt összedobható, és aztán bemegy a sütőbe, rápirul a sajt, egy kis zsemlemorzs, az egész csirke egy ilyen sajtos, paradicsomos szószban lesz megsütve, úgyhogy őrülten jó lesz. Mutatom is a receptet, úgyhogy kezdjük. Az első lépésünk az az lesz, hogy a mozzarellát, én már előtte egy picit leitattam a felesleges nedvességet róla, meg lecsepegtettem. Ebből ilyen kisebb hasábokat vágunk, amit majd bele fogunk tekerni a fekete erdősonkába, és azt pedig majd a csirkemellbe. Úgyhogy ez lesz az első lépés. Jó, és akkor most beletekerjük a fekete erdősonkába. Következő lépés, a csirkemelleket én egy picit előkészítettem. Ez azt jelenti, hogy szépen így kinyitottam őket, és ilyen szép lapos szeletek lettek belőle, amiben szépen bele lehet majd tekerni a fekete erdei sonkába tekert mozzarellákat. De előtte sózzuk-borsozzuk a csirkemelleknek mindkét oldalát. A bazsalikom leveleket a tetejére terveztem a csirkéknek, de úgy gondoltam, hogy ebbe is tök jó, úgyhogy most bele fogom ide tekerni. Ide rakunk bazsalikom leveleket, és beletekerjük a már sokszor emlegetett mozzarella csíkokat. Érdemes átszúrni a csirkemelleket egy-két fok piszkálóval, hogy sülés közben ne nyíljanak szét. Öntünk a tálnak az aljába egy kevés olívaolajat, rárakjuk szépen a csirkemelleket, és aztán jöhet a szósz. Mi most egy ilyen kész bolonyai szósz fogunk használni, ami egyébként önmagában is nagyon jó, de mi egy picit még felturbózzuk. Lesz benne bazsalikom nyilván, ezt beletépkedem, ami itt található. Csak ilyen rusztikusan, egyébként nyugodtan apríthatjátok is késsel, de szerintem így is teljesen jó, úgy is meg fog sülni, kicsit összeesik. Egy kis petrezselyem. És jöhet bele egy gereszt fokhagyma. Átkeverjük, és mehet is rá a csirkére. Készítünk még a tetejére egy ropogós morzsát, amitől még finomabb lesz ez az egész étel. Kell hozzá pankó morzsa. Ezt belerakjuk szépen egy ilyen tálba, jöhet hozzá reszelt sajt, illetve ízesítésnek egy kis oregano és bazsalikom. Kézzel összekeverjük az egészet, és mehet is a csirkének a tetejére. Szinte készen is vagyunk, most már csak annyi van hátra, hogy megy a 180 fokos sütőben, nagyjából egy 30 perc, ennyi idő alatt szépen megpirul a sajt, megpirul a zsemlemorzsa, és megsül a hús is. El is készült a csirkénk, még nagyon-nagyon forró, úgyhogy körülbelül egy ilyen 5-10 percet azért kell várni, hogy ne égessétek szét a szátokat, de nagyon-nagyon szuper lesz, úgyhogy ezután jöhet is a tálalás. Na nézzük, hogy milyen lett. Én gyorsan összedobtam még egy ilyen kis kevert salátát, egy pici citromlével, balzsamecettel, meg olívaolajjal. Nagyon szuper ezzel. A hús egyébként nagyon jó szaftos érezni ezt a füstölt sonkát. Nagyon jó benne a mozzarella, nincsen kiszáradva nyilván a csirke, mert hiszen nem tud kiszáradni, mert van alatt egy nagyon jó ilyen bolonyai szósz. Úgyhogy nagyon szuper. Készítsétek el ti is, bátran használhattok köretnek krumplit, rizst, amit szeretnétek. Küldjetek majd az ételről képeket, írjatok kommenteket, és kövessétek a YouTube csatornánkat és az Insta oldalunkat is például hasonló szuper egyszerű receptek után. Sziasztok! Az incsiklandozó szószos fogásokat a Maggi támogatta.